80 000 daró éjszakázik ezen a tavon most. De igazából nem a darvak miatt jöttünk, hanem egy rókát próbálunk fölvenni, állítólag kijár a darvak közé. A természetfilmeseknek a türelmen kívül a szerencsére is szükségük van. Egy-egy jó pillanatért jókor, jó helyen kell lenni, és alázattal várni. Ez itt a vad és legendás Hortobágy, Magyarország világhírű pusztája, költők és írók múzsája. Nem volt szerencsénk. A róka végül nem jött elő, de kárpótolt bennünket a gyönyörű napfelkelte és a darvak hangja. Ez itt a csodálatos és vad Hortobágy, és most azért jöttem, hogy megnézzem, hogyan készült Örök Zoltán legújabb filmje a vadlovakról, akik egyszer már majdnem kihaltak. A vadlovakat egy orosz felfedezőről, Nikolaj Przewalskiról nevezték el. Ez a ló a mai házilovak legközelebbi őse, az egyetlen máig fennmaradt vadló. A házilovaknál kisebb zebra méretű vadlovak valaha egész Belső-Ázsiában elterjedtek voltak, de az élőhely zsugorodása és a vadászat miatt teljesen eltűntek. Csak néhány példány maradt az állatkertekben, ezért a faj megmentéséért tenyésztési programot indítottak. Az első néhány Przewalski vadló 22 éve érkezett Hortobágyra, mára már 300-an vannak, a világon pedig összesen 1900-an. Öntörvényű és szabadságszerető állatok, nem szorulnak senkire. Az emberhez hasonló viselkedésük miatt nagyon érdekesek, ezért is forgat róluk filmet Zoltán és csapata. A film egy vadlócsikó Csepke életét követi a születésétől kezdve a felnövéséig. Az ő szemén keresztül válik láthatóvá a csapatában lejátszódó drámák, a körülöttük élő vadállatok és a puszta változása évszakról évszakra. Zoltánék már 240 napja forgatnak, persze nem egyfolytában. A teljes forgatás 3 évig tart, és már a végénél tartanak. Így lehetőségem volt arra, hogy bepillantást nyerjek a kulisszák mögé, és 4 napot eltöltsek velük a Hortobágyon. Pentezúgnak hívják azt az elzárt területet, ahol a vadlovak élnek. Az ember nem avatkozik az életükbe, még csak nem is ethetik őket. Délután ellátogattunk arra a helyre, ahol inni és fürödni szoktak a lovak. Zoltán elmesélte, hogy heteket vártak arra, hogy sikerüljön fölvenni, mennyire önfeledten lubickolnak és játszanak a vízben a fiatal csikók is. A film operatőre, a finn Jan Henriksson igazi nyomszakértő. A Hortobágy folyóból táplálkozó itatóban a darvak, vidrák, rókákon kívül a rekonstruált őstúkok is megfordulnak, akikből itt él a világon a legtöbb. Janne megállapította, hogy ma már nincs keresnivalónk itt, így elindultunk egy másik helyszínre. Az Elepi halastóra tartottunk, ahol egy kameralesből történik a darvak és a ragadozó emlősök forgatása. Janne feladata, hogy olykor napokat töltsön itt egy-egy jó felvételért. A mobilesre egy kéményt is szereltünk, de nem a fűtés miatt, hanem az ember szagának az elvezetésére. Valahogy baromi közel itt vannak az állatok. Kicsit maszek megoldás, hogy mondtad, de működik. A lesből néztem, ahogy a rendező és az operatőr kiválasztja a jó szemszöget. Már régóta várják, hogy előbújjon egy róka, talán pont itt fog. I think this will be a very, very nice evening. Janne elmondta, hogy imád ebben a kis dobozban várni a jó felvételekre. Ahogy magára zárja az ajtót, lelassul az idő, megszűnik a rohanó világ, csak a természetre figyel. All right, guys. Goodbye! Bye! Most komolyan? Reggelig ki se fog jönni? Reggel volt, hogy egy hét múlva mentünk érte. Viccen kívül, csak akkor -20 volt. Hátrajtuk Jannét, és a tó másik oldalára indultunk, hogy megkeressük a kameracsapdát. Ez egy automata szerkezet, ami egy mozgásérzékelő segítségével indítja el a felvételt. Így lehetséges felvenni az olyan óvatos állatot, mint például a vidra. Ha a kamera elé természetes csalit helyezünk, akkor nagyobb az esély a sikerre. Ezért gyűjtöttek Zoltánék néhány kagylót, amit imád a vidra. A tereprendezés és a beállítás után a kamera felvételre kész, és már le is ment a nap.
Sötétben kezdtünk, és sötétben végeztünk, úgyhogy a mai napon egyetlen értékes felvételt sem sikerült készíteni a filmhez. Reggel újra Bogárban a kis buszban utaztunk, ami a stáb 20 éves megbízható társa. A semmi közepére tartottunk egy csipkebokorhoz. Az az egy szem ott a puszta közepén? Az az egy szem ott a közepén, ja. Jól néz ki. Ahogy felnő cseppke, az évszakok is változnak. Az idő múlását ez a csipkebokor szemlélteti. Sok apró részletnek kell stimmelnie, hogy ez szépen jelenjen meg. A felhőknek azonos irányba kell menniük, és az árnyéknak is ugyanarra kell esnie. És akkor honnan fogod tudni azt, hogy a felhők abba az irányba fognak menni, mint az előző évszak? Reggel kijövök, és azzal kezdem a napot, hogy föl. És ha nem arra vagy, akkor nincs felvétel? Akkor nincs. Hát volt, hogy vártunk rá 2 hetet, míg ebbe az irányba mennek a felhők. Janne már nagyon várt bennünket, mi meg arra, hogy vajon sikerült-e a rókát felvennie. Hi, good morning. How are you? Good. How was the night? Oh, was good. Did you catch any good? Kíváncsian érdeklődtem, mit látott, de sajnos nem voltak jó hírei. A róka nem jött el ma sem, de legalább gyönyörködhetett pár ezer daruba. A stáb megbeszélte, hogy mit változtatnak a következő alkalommal, aztán elindultunk újra Pentezugra. Éppen a vadlórezervátumba tartottunk, amikor szokatlan dolog miatt álltunk meg. Zoltánék napok óta próbálnak felvenni egy rókát a lesből, amikor is egyszer csak megjelent előttünk egy másik. A kisvuk nem zavartatta magát, pockokra vadászott a puszta közepén. Nagyon régóta várunk egy ilyen rókás izéret, érted? Ez volt az egész. Ez az őrületebb a műfajban. Egy természetfilmes csapatnak azonnal kell tudni reagálni az ilyen spontán helyzetekre. Elővenni a kamerákat és türelmesen várni. Lovakhoz mentünk, de most változott a terv, bocs, Dimitri. A vadászat után Vuk lepihent a fűbe a bokrok tövébe, és mivel takarásban volt, megkérdeztem, hogy nem lehetne-e valahogy kicsalogatni őt onnan. Zoltán azt mondta, lehetne, de az nem az ő stílusuk. Mi megvárjuk. Már itt vagyunk egy órája, és ez a róka úgy látszik, hogy a vadászattal van elfoglalva, és nem foglalkozik velünk. Úgyhogy próbálunk egyre közelebb jutni szépen feltűnés nélkül, hogyha lehet azt mondani, hogy egy mikrobusszal lehet feltűnés nélkül menni a pusztán. Vuk végre előjött és újra vadászni indult. Ezúttal annyira bátor volt, hogy mellettünk osont el. Így több mint 2 órás várakozás után a csapat nagyszerű felvételeket készített róla, amik várhatóan csak pár másodperc erejéig kerülnek be majd a végső filmbe. Ilyen sok melóval jár, ilyen kevés felvétel. Egy kis késésben, de még épp időben kiértünk Pentezugra, a vadlórezervátumba. A látogatóktól elzárt területen nem voltunk egyedül. Kerekes Viola és Ozogány Katalin természetvédelmi mérnökök épp a vadlovakat figyelték meg. Viola 15 éve kutatja és dokumentálja a psevalszki lovakat. Minden évben bővül az állomány, és évente mindig azonos betűvel kezdődő neveket adnak a csikóknak, így a nevük alapján azonnal tudják a korukat is. Hogy tudjátok felismerni őket? Mert hogy tudjátok, hallottam most, említettétek a nevüket. Igen. Például a tejföl. Volt olyan? Joghurt. Joghurt? Tejtermék. 3 alapja van a felismerésünknek. Van az egyedi felismerés, ami fotókatalógus segítségével történik. Van egy csoportlistánk, ahol minden ló be van rendezve csoportokba, és van egy ilyen genetikai adatbázisunk, hogyha valakiben mégsem vagyunk biztosak, akkor újra le tudjuk venni a genetikai mintát, és akkor a labor az meg tudja erősíteni, hogy ez, amit gondolunk, az jó-e. És tulajdonképpen ennek a 3-nak a kombinációjával ismerjük fel a lovakat.
kell megkeresni mentáikat. Igen, ment a mi csapatunk. Igen. Tehát mi velük forgattunk együtt, kiválasztottunk egy csapatot, egy elég intakt csapatot, így a Violáik segítségével, és őket követtük végig, és most ők próbáljuk megtalálni így, hogy most hogy néz ki a csapat, most hogy néz ki a főszereplőn. És meg fogjuk találni őket? Hát hogy már, hogy nem találtuk meg. Megtaláljuk. Ahogy lement a nap, felkelt a hold. Egy kicsit megállt az idő, annyira nyugodt volt a táj. A természetfilmezés koránkeléssel jár. Nincs idő a reggeli kávéra, időben ki kell érni a terepre. Jó reggelt! Hello, hello. Hello. Aranyórának hívják azt az órácskát, amikor a nap alacsonyan van a horizonton, és az égboltot vörösre festi. Filmesek és fotósok kedvenc pillanata ez. A drónok megjelenése új perspektívát nyújt a filmeseknek. Környezet és állatbarát a helikopterekhez képest, kisméretük miatt pedig a legtöbb állatot nem is zavarják. Miután felkelt a nap, közelebb merészkedhettünk a vadméneshez, ahol kipróbálhattam a stáb parabola mikrofonját. A természet és az állatok hangja élettel tölti meg a filmet, ehhez kell ez a furcsa szerkezet. Ez zseniális. Zoltán azt mondta, üljünk le a fűbe, mert akkor a kíváncsi lovak közelebb jönnek. Alig vártam, hogy megkérdezzem, hogy miért éppen a vadlovakról forgat filmet. Mert régóta terveztem egy olyan természetfilmet, ami nem annyira ilyen hagyományos, hanem van benne egy felismerhető szereplő, akár több is. Szőrös állat, az nagyon fontos. Olyan viselkedésük van, és olyan szociális kapcsolataik, amik emberileg is felfoghatók. A vadlovak között van barátság, utálat, bosszú, törődés, hűség, szerelem és féltékenység is. Az újszülött Csikó anyját egy bizalmas, a nagynéni segíti a gyereknevelésben. A csődörnek háreme van több nőstényel. A kanca nélkül maradt csődörök pedig aglegény csoportokat alkotnak, akik mindig viaskodnak egymással, és meg akarják szerezni a kancákat. Tulajdonképpen azt mondod, hogy úgy élnek kicsit, mint az emberek. A több nejű emberek. A több nejű emberek. Így tudnám fogalmazni, mert egy csődörnek azért több kancája van. Itt is minden a nők körül forog, nem? A film nem csak a vadlovakról szól, hanem azokról az állatokról is, akik a lovak körül élnek itt a Hortobágyon. A lovak szemén keresztül mutatja be ezt a csodálatos világot, ahol az ember nincs jelen, hogy befolyásolja az életüket. Ilyen közel ritkán jönnek a lovak, úgy tűnik Dimitri becsalta őket, egész közel. Legközelebb is őt hozunk, hogy minél közelebb jöjjenek. Gondoltam, kiveszem a telefont a zsebemből, hogy megnézzem selfie módban, milyen közel vannak. Hát, ennyire figyelnek. Ezt buktad, ezt a selfie-t. A koránkelés után ez a nap a pihenésről szólt, nem csak nekünk, hanem a lovaknak is. Késő délután Zoltán mosolyogva közölte, hogy lenne egy meglepetése számomra. Kivittek a tó szélére, és azt mondta, próbáld ki azt, amire annyira vágysz. Menj, és tapasztald meg az igazi szabadságot. És kiraktak.
Ma este Janne szabad napon van, úgyhogy ma kipróbálhatom a lest, benne aludhatok, megtudhatom azt, hogy milyen 30-40 ezer daruval éjszakázni. I'm a traveling spirit, I've seen many shores, from the West Pacific to the island of Kenya. They treat me like a son anywhere I go, and even though no one can tell, I still feel that I'm alone. I'm alone, I'm alone, I'm alone. Leave me stranded, I know how to handle it all on my own. On my own. Mintha egy másik bolygón járnék. A szürreális naplementében 40 ezer daru foglalta el a helyét. Ma estét itt fogom eltölteni. El kellett sötétítenem, mert hogyha ez nincs elsötétítve, akkor a darvak észreveszik a fényt és zavarja őket. Ez egy rendkívül szűk kis les, körülbelül 1,30 széles, 1,60 magas, és ilyen 2,20 hosszú, éppen hogy elfér benne egy ágy. Ez a vacsorám. Nincsen hűtőszekrény, nincsen tévé, nincsen internet, nincsen semmi. Tehát nincs a környéken senki. Hogyha bármi baj lenne, akkor azért van nálam egy telefon, és akkor felhívom Zolit, és ide jönnek megmenteni. Hoztam 1 liter vizet, nem sokat, egyébként nem nagyon fogok belőle enni, mert nem szeretnék kimenni, nem is mehetek ki, de hoztam egy befőttes üveget, hogyha bármi dolog lenne, akkor... A lesben nem sok mindent lehet csinálni. Az ember csak figyel, el van a gondolataival, és a behaladszódó darvak miatt az egész olyan, mintha egy relaxációs dobozban lennénk. Be voltam zárva, mégis nagyon szabadnak éreztem magam. Jó éjszakát. Sikerült időben fölkelnem. A darvak éppen elkezdték a kirepülésüket a tóról. Több ezer daru egyszerre. A darvak közel 5000 kilométert tesznek meg a vándorlásuk során. Minden évben több mint 100 000 daru pihen meg Hortobágyon, majd november végén tovább repülnek Észak-Afrikába. A vadlovak a pusztában a szabad ég alatt töltik a telet. Téli bundázatuk megóvja őket a hidegtől, téli patájukkal pedig könnyebben ki tudják kaparni az élelmet a hú alól, hiszen az embertől télen sem kapnak élelmet. 4 napos látogatásom során nagyon megszerettem ezeket a különleges patásokat. A vadlórezervátumban kicsit úgy éreztem magam, mintha egy másik világban, egy mesében lennék. Talán nem véletlen, hogy Zoltán készülő filmjének a címe Vadlovak, a hortobágyi mese. A film 2020 végén kerül a mozikba, és már alig várom, hogy láthassam.
Egy természetfilm készítése tele van kihívásokkal, spontán helyzetekkel és rengeteg várakozással. Zoltánéktól sok mindent elleshettem ez alatt a pár nap alatt, de ezek közül a legfontosabb az alázat volt a természet iránt. És még finnül is megtanultam pár szót. Úgyhogy nagyon köszönöm szépen a lehetőséget. Örültünk. Köszönöm, hogy tanulhattam. It was Köszönjük nice to meet szépen. you. It was nice to meet you too. Thank you very Yeah. much. Kitos and Hubesti. Countries that know only the springtime and you green. A filmet készítette Ljassuk Dimitri. Szereplők: a Vadlovak természetfilm rendezője Török Zoltán, operatőr Jan Henriksson, természetvédelmi mérnök Kerekes Viola, tudományos kutató Ozogány Katalin, vadló Csikó Csepke, vadló anyuka Menta, vadló apuka Leander, a róka Vuk, a darvak 70%-a finn, a többi orosz, litván, észt és lengyel volt. Köszönöm a Hortobágyi Nemzeti Parknak, hogy ellátogathattam ezekre a védett területekre forgatni. Had an angel face